Mi történik egy ilyen AI tréningen? Jelenleg 3 AI tréninggel vagyunk a piacon jelen, ebből az egyik az alapozó AI tréning, amit mindenkinek ajánlunk. A másik pedig egy haladó AI tréning, amit trénereknek terveztünk. Itt egy tréningnek az életciklusát követjük le, hogy hol mindenhol tud téged támogatni az AI. A harmadikat pedig nagyvállalatoknál dolgozó munkatársaknak terveztük, például kifejezetten HR, vagy marketing, vagy sales területen dolgozók munkáját fogjuk támogatni AI eszközökkel. De hogy mi is történik egy ilyen AI tréningen, vegyük mondjuk az alapozót. Nyilván elkezdjük onnan, hogy vajon mi is az az AI? Ugye, hogyha megnézzük definíció szerint, akkor ez egy algoritmus. De hogy ez vajon mit is jelent? Megkérdezhetjük magát a ChatGPT-t, és meglepő módon hihetetlen definíciókat fog ránk ömleszteni szakszavakkal együtt, ilyeneket például, hogy gépi tanulás vagy mély tanulás. De ahogy egyébként ő maga is tanult, úgy mi is példákon keresztül szeretünk tanulni. Ilyen például a Netflix, ami egyébként nem más, mint egy gépi tanulás. Ez azt jelenti, hogy amikor megnézel egy filmet, akkor a végén 3 lehetőséget kínál fel neked a Netflix. Mennyire tetszett neked ez a film? Tetszett, nem nekem való, vagy nem tetszett. És annak megfelelően, hogy te mit választasz, így fog neked feldobálni új filmeket. Tehát megtanulja a preferenciáidat, mintázat alapján tanul. És hogy mit csinálunk még, megtanuljuk a promptolás alapjait, hiszen nagyon fontos, hogy te lásd az outputot, hogy mit szeretnél kapni a végén, mi legyen az az elvárt eredmény, aminek örülnél. És fogunk tanulni különböző promptolási módszereket és fajtákat is, ilyen például az RTO prompting, amikor is szerepbe rakjuk a ChatGPT-t. Tehát megkérjük arra, hogy ő, mint profi jogász, elemezze le a csatolt szerződést, hogy mennyire felel meg a magyar adó és jogszabályoknak. Aztán, ami ugye nagyon-nagyon szexi és mindenki várja, az a képgenerálás. Többféle képgenerátorral is fogunk dolgozni, természetesen videókat is fogunk generálni, hiszen ezt is mindenki nagyon várja. Sőt, már AI asszisztenst, avatárt is fogunk egyébként avatni ezen a programon. És fogunk csinálni custom GPT-t, hiszen mindenki nagyon szereti azt, hogyha testre szabhatja a saját kis applikációját, tehát fogunk készíteni egyébként angol nyelvtanuló custom GPT-t is. És amivel zárjuk a tréninget, az természetesen a zenegenerálás. Mi van, ha valaki nagyon kezdő és nem ért semmit? Képzeld el, hogy nagyon sokan találnak meg ezzel a problémával, úgyhogy mi 3 alapelv mentén működünk ezen az AI tréningen. Az első és legfontosabb, hogy biztonságban érezd magad, tehát hogy merj kérdezni. És ezért van az, hogy ugye ketten vagyunk, 2 teljesen eltérő indítatással érkezünk, hiszen Gábor eredetileg informatikus, mellette tréner és coach, én pedig alapinformatikai tudással rendelkezem, tehát én képviselem itt a sötét oldalt, aki egyébként majd magyar nyelven el fog magyarázni mindent. És jön velünk Dominik, a Z-generációs rendszergazda, aki mindig segíteni fog neked. Tehát, hogyha bármilyen elakadásod van, akkor azonnal ott vagyunk és segítünk. A második nagyon fontos, hogy emberi nyelven fogalmazunk meg mindent, minden anyagot átadunk, hiszen el is küldjük neked a tanfolyam végén, a tréning végén a PPT-t is. A harmadik legfontosabb alapelvünk pedig az, hogy élvezd ezt az egészet. Nagyon sokan félnek egyébként az AI-tól, viszont mi azt szeretnénk megmutatni, hogy az együttműködés mennyire fontos, meg tudja könnyíteni a munkádat, úgyhogy a kísérletező kedvedet, a bátorságodat szeretnénk felébreszteni. És biztosak vagyunk benne, hiszen az elmúlt 9 tréning is azt mutatta, hogy mindenki úgy ment haza a tréningről, hogy tulajdonképpen egy picit függővé vált tőle, és alig várták, hogy megint képeket generáljanak, vagy szerződést írassanak vele, vagy fordítassanak szövegeket. Úgyhogy szeretettel várunk ezen a tréningen. Tele van a Facebook AI képzésekkel. Miben vagytok ti mások? Igen, ezt sokan megkérdezik. Hát az elsőben mi nagyon különlegesek vagyunk, hogy tantermi formában csináljuk ezt az AI tréninget, egészen pontosan az Alice Hotelben. Nekünk nagyon fontos, hogy mindent megmutassunk, rögtön tudj kérdezni, és ott legyünk, hogyha valami elakadásod van. A másik, hogy mi ugye minden anyagot odaadunk a végén. Úgyhogy mindent meg tudunk adni annak érdekében, hogy te jól érezd magad, biztonságban érezd magad, és fel tudj készülni, és el tudj indulni az AI vezette úton. Jó, azért én még hallottam valamit a tréningetekkel kapcsolatban. Bizony, szerintem ez nem más, mint a majom. Természetesen AI-vel írva a közepén. Ez nem más, mint Gábor díjnyertes játéka. Egészen pontosan ez egy interaktív felület, amin keresztül interaktív AI játékokat lehet játszani. Mondok neked egy konkrét példát, hogy egy custom GPT-t csinálunk, például egy angol nyelvtanulós custom GPT-t, akkor ugye ezt megoszthatod másokkal, és például a tanítványaid, vagy mondjuk a tanfolyamon résztvevők tudják használni, de sosem fogod látni az eredményét, vagyis az, hogy mondjuk ő mire jutott ezzel kapcsolatban. Gábor felület, amit ő kifejlesztett a fiával, viszont megmutatja, tehát konkrétan fogod látni az eredményeket is, sőt visszajelzést
tudsz adni a résztvevőknek. Ez például kifejezetten előnyös sales tréningeken, amikor a fejlett hangmóddal különböző szituációs gyakorlatokat csinálunk. Úgyhogy szeretettel várunk az AI tréningen, gyere hozzánk a Vintage Akadémiára, vintageakademia.hu.